És a Martfő elleni rangadóval lezárult a hazai mérkőzések sorozata. Azt gondolom, hogy ez a meccs iskola példája volt annak, hogy milyen az, amikor egy hamar kapott gól megzavarja a csapat játékosait, vagy a csapat játékát. Hát igen, az olyan hamar kapott gól sose jó, de azt kell, hogy mondjam, hogy az első fél időben sajnos olyan súlyos egyéni hibákat követtünk el, amiket hát ugye nem bírtunk el, illetve ezáltal megérdemelten mentünk 3-0-ás hátránnyal a szünetbe. Az, az igazság, hogy ha így védekezünk mondjuk Jászfényszarúban vagy Mezőtúron, akkor valószínű mind a két helyen vereséggel jöttünk volna haza. De azért annyira sikerült rendezni a sorokat a szünetben, hogy teljesen más felfogásban jöttünk, és talán az önbizalmunkat is valamennyire visszanyertük. Hát én inkább azt mondom, hogy a mérkőzésnek voltak bizonyos kritikus szakaszai, amit beszéltünk is most együtt, hogy a 2-0 után én azt mondom, hogy volt egy nagyon-nagyon nagy helyzetünk, és hogyha azt értékesítjük, akkor mindjárt másabb a mérkőzés képe, tehát ha az a nagy helyzetünk bemegy, akkor 1-2, sokkal nyíltabb a találkozó, illetve az volt még alapvetően sorsdöntő, hogy közvetlen a szünet előtt, szintén egy nagy egyéni hibából fakadóan 3-0-ás vesztésre álltunk a szünetbe. Hát a második fél időre rátérve alapvetően persze jó volt, hogy sikerült egy gólt szerezni, viszont azt éreztem, hogy talán a csapatnak már nem volt meg a megfelelő hite, illetve talán el is fogyott az energiánk itt ez a 3 napos mérkőzéses terhelésben. Ugye, ahogy már az elején említettem, véget ért, vagy nem lesz több hazai meccs, egy viszonylag fura széria áll előttünk, ugye az összes mérkőzés. Az összes hátralévő mérkőzést idegenben vagyunk kénytelenek játszani. Hát mire számíthatunk? Hát alapvetően arra, hogy a mai nappal ugye le fogjuk zárni ezt a Marfői meccset, megbeszéljük, és hát mindenképpen egy nehéz sorozat ez az 5 mérkőzés, ugye, illetve a kunhegyesi meccs után most már ugye tudjuk, hogy a Tiszaföldvár fogadjuk kupa mérkőzésen, tehát ott is belemegyünk egy szombat-szerda-szombatba, ami soha nem egyszerű, múlt héten sem volt könnyű. Hát nem lesz könnyű, ez biztos. Mentálisan hogy lehet erre felkészíteni a csapatokat, vagy a játékosokat? Hát mentálisan próbál segíteni az edző, de ott kell ehhez a játékos is, illetve a felkészülésünk nyilván ezáltal borul így az edzések számában. Mivel ugye szerdán mérkőzés van, akkor valószínűleg nem tudunk előtte csak egy átmozgatót csinálni. Hát a programunk teljesen felborul, de hát a kérdésedre visszatérve, én azt mondom, hogy nyilván még egyszer mondom, hogy az edzőnek is komoly szerepe van ebben, de a játékosnak is.